Te akarsz fogadni velem, Nem hogy... fogadok, Bájgula. Fogadjon velem 5 centbe, hogy többet bírok meginni, mint maga kicsavarni. Az ki van zárva. Ki van zárva. Fogadjunk 5 centbe. Oké, állom a fogadást. Csúrig vagyok. Nem bírok többet. Maga nyert. Tessék. Inkább visszamegyek játszani. Na, mit szólsz, Charlie? Már bánom, hogy nem fogadtam 2-szer annyiba. Hányat csavartál ki neki? Nem számoltam, hogy 10 lehetett. 10-et 5 centért. Nagy koponya vagy.